Halló, halló, halló. Halihó, srácok. Ha? Bocsika a késésért, de némi technikai problémák akadt, aztán nem is azt értük, amit terveztünk. De nem baj. Vágunk vele. Jó. Számomra így jó. Kívánatok kérdése is indul. Így van. Mindent kell csekkolni, hogy Ja, mindent kell csekkolni. hogy játszunk, aztán ennyi rámész, lecsekkoljon, igen, azt ér. Ma 2 igent kellett rányomni. Cső. Na! Csapass. Oké. Minden verihájon van. Jó. Audio. Subtitles. Kinematik subtitles is. Ha? Az a legnagyobb. Nincs idő. Amúgy nem is lehet módosítani. Ja. Kontroll, az majd is kiderül, hogy milyen, de... Így nagyobbítsunk a pipi betűméretet, öregek vagyunk már. Értem. Tia, édes baby vagyok. Lassacskán elkezdik a játékot. Jó. Mi? Letekeltem ki, de mit emberi hájomban? Mert kimaradtál abból, mert itt elfutottál. Tori. Normál. Biztos, hogy nem. Ezt már végképp nem, szóval megyünk egy normál. Oké. Nem beállítottuk. Így van. Ki az az én? Hát én. Remélem nem hiányoztunk annyira nagyon. Hát, tudom ám. When you go out of this world to the Halcyon colony. Csak jött. Bocsánat. Nem mi újság veletted? Köszönöm. Kíváncsi vagyok erre a játékra. Egyébként. Nagyon felkeltett az érdeklődésemet, csak eddig még nem volt idő játszani vele. Hundreds of thousands of colonists left adrift out here forever, just to keep from damaging the board's bottom line. Disgraceful. Nem? Ez jó akkor. Oké.
Oké, 6 pont. Oké. Nem tudom amúgy. Nem tudom ki az, de próbálok azt szerint dönteni, amiket általában szoktam csinálni. Ja, biztos. Talán így. Azt tudja, hogy a cipelős kapacitás az nekem nagyon kell már. Szeretek sokat kalászni. Good metabolism. High likelihood of digesting saltuna. Így jobb. Igen? Örülök neki. Nem igazán láttam a tegnapi streamet. Én cserébe is néztem. Hát meg nem mondom már, mit néztem este. Két pont. Oké. Mindjárt kitaláljuk meg nagyon a 2 pontot vezetünk. Bocsánat, ez egy kicsit még unalmas rész, de aha, értem. Medikál. Ja, én azt nem... Jó, de tegnap volt. Hát halljátok. Jó van, srácok. Bogi nincs képben a dolgokkal. Most mi? Ja, hogy így. Értem. You certainly know your way around a MacPick. Ja, értem. Jó van. I hope Hát we haven't lost that dialógra. silver tongue to Lerakjuk. frostbite. Így van. Oké. Next. Aha. Mindjárt kitaláljuk, hogy mi legyen. Scientist assistant. Is I az wonder what vagyok. experiments you were subjected to. Na, ez jó, nőki vagyok. Így a... Egyik se tetszett nagyon. Ez jó lesz. Az is jó lesz.
a rózsaszín. Ez a szép kék. Az a szép kék. Van a következő, az úgyis a haja lesz, most ezeken nem fogunk változtatni. Nem szeretek az ilyeneken változtatni, mert annyira nem izgat. Csinike! Nincs valami hosszabb hajú néni, akinek nincs felfogva a haja. Vagy valahogy, ez is van egy pedig. Nem, kruplit nem teszünk fel. Ennyi? Vagy szokva van, vagy sehogy. Ez nem rossz. Nem. Ez krupos lesz. Így. Hát a haja az sejthetitek, hogy miféle. Hát semmivel nem volt hosszabb igazából. Annál én hosszabbat akartam. Hát ezek is fura hajszínek, na. Ez lenne a szőke. Jó, akkor ez marad. Azaz, egybe szemöldök. Jó van. De amúgy tök ugyanúgy néz ki mindegyik. Ez jó. Ezt inkább hagyjuk. Na már csak egy gyors make-up. Van ám itt minden srácok. Bevérzés, kivérzés. Így szexileg. Hossz legyen. Fiatalok vagyunk. Jó. Not bad. Miért most egy belefér? Enter. Ahogy tök minden jó lesz ez így. És már nagy ezzel megcsináltam. Bogisztán? Ha? Elég csak, hogy bú. Looks to be your lucky day, my friend. Hú, de jó az én lucky day-jem. Csak megszülettem nagy nehezen. 10 perc után. Not likely, bootlickers. Initiate skip jump. Ez elment. Engem meg ledobott. Nézd ki. Status. Structural integrity down 25%. Power levels down. Skip drive. Shit. Okay. Hát csak tudod mi a baj, hogy én elkészültem, hogy majd én streamelek, és megcsináltam a teli korsót. Csak aztán ugye
Kiderült, hogy ez a játék, amivel játszani akarunk, az egy, még nem volt letöltve. 2, nem működött az Epic Store, úgyhogy nem tudtuk letölteni, és ezért választottuk végül is ezt a játékot, aminek azért sok idő volt, mire lejött. Szóval én addig szépen megnyitogattam a kis indivalómat. Yay! Nem, én voltam. Jó kis mangószörtet iszok. Voltunk boltba, aztán megláttam, és hát mondom, muszáj megvenni, ha már mangó. Erre azt mondta Peti, hogy nem vehetjük meg, mert hogy sok benne a cukor, és csak cukor. Én megkezeltem vele, hogy rá van írva az üvegre, hogy 60%-kal csökkentett cukortartalommal. Amúgy víz is van bekészítve, ne aggódjál. I'd see it done myself, of course, but the boy has a sizable bounty on my head. Nem tudom, bácsi, hogy miről beszélsz. Úgyhogy majd visszanézzük valahogy. Ja, oké. Köszi. Úgy látszik, nem működik a gombod. Na. Can you hear me? Is this thing working? Ah, there you are. Now, where were we? Oh, yes, the smuggler. His name is Hawthorne, and he should be waiting for you at the landing site. He's to be your chauffeur, so to speak. Not to worry, I'm told he's a specialist. Dashing gunslinger, one-of-a-kind ship, that sort of thing. You'll like him, I'm sure. I've also outfitted you with a simple wireless monitor, so I can track your progress. I'll check in with you as soon as you land. Good luck. All the colonists are counting on you. Oké, szóval valami csávót kell. Egyet én is láttam és értettem. És hogy a kolonisták rám számíthatnak. Már csak ki kell deríteni, hogy akkor mi is volt az eleje. Most akkor valami élhető bolygót kéne keresnünk, vagy mi? Sose derül ki. Wow! Ah, you've landed. Good. Hawthorne should be close by. What in law's name? Is that him? Oh, that idiot. I told him to plant the beacon and move away, not stand there holding it. Oh well, no sense in letting his ship go to waste. Az igen. Hawthorne won't mind you taking his ship. Better you than the board, huh? Not sure I trusted the fellow. Might have gone after the bounty on my head. Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go. Jump. Hello! Hello! Oké. Ez eddig jó. Igen. Ezt most hova kell menni? Sprintelünk. Egy kicsikét. Start. Mi van itt? Valami, ami meg akar ránni? Ha, mi van? Nem hittem, hogy annak a fejére esett. Hát igen. Igen. De most én nem tettek róla, az be volt programozva. De genya. Itt Peti engem hibáztat. Hát... igen, amúgy lehet, hogy a csempészke volt. Ez mi? De fa! Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects. Oké, és ez most jó nekem? Drop. Oh shit!
Oké. Hey, you, come here. Ebből kinyitja You've a tried the best now. udvarlót Now minden. try the rest. Spacer's choice. Oh, wow, that stings. Looks like the bleeding stopped. I owe you one. Hope you don't mind me omitting this little exchange from my report. Spacer's choice doesn't like us accepting outside help. Aha. We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills. Thought I could take him. Then my gun misfired. Right through my side. I mean, what are the odds of that, right? Just barely scraped by with my life. Crawled in here and blocked off the exit with those canisters. Investigating an illegally grounded ship. All spacecraft must arrive and depart from authorized landing Csak pads. nyomogatom a választási Export all that is. lehetőségeket, aztán Some meglátjuk, hova hole had vezetnek. grounded their spacecraft out in the open. That's a real good way to attract marauders. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Not bad, huh? Yeah, okay. You look like you know your way around a gun. Got some spare ammo, not counting the bullet in my side. Here, you can have my saber too, for patching me up and all. All Spacer's choice weapons are now 30% less likely to malfunction. You've tried the best, now try the rest. Spacer's choice. Yes, nailed it that time. Aha. Akarjuk tudni, hogy You hol hit your vagyunk? head or something? You're in Emerald Vale. We're a Spacer's choice community. Edgewater's a little ways down. Prettiest place in the Vale. Be sure to stop by a provisioner's for a can of our famous salt tuna. Aha. The Hope? Is that some sort of fancy new drug? Are you with Auntie Cleo or something? Don't take this the wrong way or nothing, but I'm not allowed to fraternize with Cleo workers. Company policy. Jó. Mindent felszedünk. Kilútolunk mindent, srácok. Ezért kellett az a sok minden szar. Mármint erő. Tudjunk kipekedni. Ha valamit bajunk esik majd a hídpuszta közepén. Ezt meghalupikálunk. Jó, egy kicsit zavarja amúgy a szememet ez a izé. Így jobb. Wow. Shoot. Damn it, my ears! Oh, what just happened? Can you hear me? What in the hell? This... Köszönöm, Sam. Ezzel most egy kicsit okosabbak lettünk. Köszönöm. Oké. Várjatok. Gyors újra töltünk. Aztán én haltam meg, basszus. Itt kell nyomni. Hoztam. Akkor mindent elviszünk. Oké. Rákapunk mindent. Ahogy már megbeszéltük.
Ez ilyen egyszerű? Azt hittem valami bonyolultabb mechanizmus lesz, mint általában a játékokban. A lutika. Ja, várjatok, van itt gyors mentés? Ez igen. Nem is izolva. Kontrollere. Hát jó. Manuálisan megy. Vigyázz. Ne belbeszéljük. És oké. Itt van-e valami? Semmi. Hely, ahova lássuk. Ó, baszki. Rajta nem pakké! Az életével jól állunk. Nagyszerű. Boldog van ez a másik csávó. Megvan. De ügyes vagy, drága. Fél évesen még ezt én sem tudtam eltudni. Nem haragszom, hogy most emiatt eltűnsz egy kicsit. Szóljál Peti bácsinak, hát ha megcsinálja neked. Oh, shit. Ja, ezeket nem lehet lelőni. Jó van. Hey! Get over here before you get yourself killed! Talk to the lieutenant. Don't know where you came from, stranger, but you best keep your head down. There's marauders hereabouts, and worse, landing violators. Gall on that rung leech. Landing in the Vale without using an official Spacer's Choice landing pad. I'd slap him with a fine if it weren't for all these marauders shambling about. You pulling my limb? I mean, yeah, of course. Marauders. Bunch of addle-brained derelicts. I could round them up all by myself. I just, you know, need a couple of winks to catch my breath. Stretch my legs some. Amelyik legyen? Well, sometimes. Management's real good at cost-benefit analysis. But, Mindig seeing meggyőző. as I'm the acting manager in this situation, you know what? You're right. It's time we cross those marauders off, find whoever owns that ship, and file a full report. Then it's gonna be fucking laminated. Here we go. I'll take this one. I'm reloading. Szóval inkább hagyom őket. Waste of company ammo. Nem kell nekem mindig gyilkolászni, nem igaz? Please be informed that this vessel contains no valuable plunder. Marauder, please be informed that ignoring me is dangerous for your health. Uh-oh. Intruders are not authorized to access the Unreliable's amenities, including the cargo hold's workbench. Nem baj, kilugdolunk mindent, aztán majd utána foglalkozunk azzal a gonosz robot lénivel. Bármit is beszéljem most.
Please be advised that using the respecification machine will not make you a better person. Nem. Ja, hogy ezzel újra lehet osztani a pontokat. Értem. Marauder, please be informed that the engine room contains nothing of value. Oké, értem én lényeg. Akkor még körbenézünk. All doors are on security lockdown. Nice try, Marauder. Ó, itt nem lehet feltenni a sok szemetet. Tehát nem az a játék, ahol a szemét is értékes és el lehet adni. Hát nem mindegy. Én meg ez a kártya azok is itt. Jó? Marauder, please be informed the ship has no crew for you to murder. De cuki. Segít nem tudok gyilkolni. Ennyi? Itt jöttünk be? Oké. Unauthorized access of spacefaring vessels is a crime. Please Hello, Marauder. I am Ada, the autonomous digital astrogator of this vessel. Please be informed that I am authorized to use violent retribution against unwanted solicitors. Please return any misappropriated equipment and exit this vessel in an orderly fashion. Failure to do so will result in your immediate destruction. I detect an elevated heart rate, indicating dishonesty. Please prepare yourself for lethal deterrence. Procedures initiated. Disengage in airlocks. Preparing to eject all boarded parties in 5, 4, 3, 2, 1. You are still here. My deception protocols have failed. I have been programmed to express disappointment. Igen. This vessel is the registered property of Captain Alex Hawthorne. I am incapable of accepting orders from anyone other than Captain Alex Hawthorne. Okay. I deduce from the tone of your voice that Captain Hawthorne failed to meet you at the designated location. Hazudjuk neki? I understand. I will require some time to process this information. Thank you for your patience and for your honesty. I am programmed to take orders exclusively from Captain Hawthorne. If I accept your orders, then you must be Captain Hawthorne. Do you understand? Well done, Captain Hawthorne. I see your powers of deductive reasoning remain intact. Okay. Unfortunately, our engine is currently inoperable. Our main drive suffered a critical power failure, and we were forced to make an emergency landing. The main drive's power regulator has been irreparably damaged and must be replaced. Astutely observed. However, the probability of locating a power regulator within a worker settlement falls within acceptable parameters of certainty. High-capacity power regulators are sometimes employed in the electrical networks of worker settlements. I have taken the liberty of printing you a new captain's identity cartridge. Please try not to lose it this time. This cartridge identifies you, Alex Hawthorne, as the registered proprietor and captain of the Unreliable. Do you understand? Így van. Best of luck in your search for a power regulator. Try to stay alive this time. Oké. Próbáljuk meg életben maradni az alkalommal. Oké. Level up. Aha. Mehetnek a szélek, meg a erkek.
Blokk. Hogyan lehet blokkolni? Ezt se tudtam meg. Jó, nem baj, dobok rá egy pontot. Ja, hogy még 8 pontom van. Jó van. Hát visszavettük. Arra csak egyet dobok rá. Még dobom még egyet. Mondjuk. Oké. Milyen robotok? Ez csak olyan volt, aki mit csinál? Őrzi irányítja a mindent. Csökkentni a árakat. Ez lehet, hogy jön már. Egy. És még egyelőre a kapacitásnak nem növeljük. Talán legyen ez. Oké. Azt mondja, findolja egy power regulátor. Jó, legyen. Úr. Ja? Jó. Azt mondja meg, hogy miért kell csinálni a pontokkal, amiket nem csinálnak a hiszi amúgy workshop. If your equipment is in need of repair or modification, the Crux 2000... Kondíción. Olyan sok mindenem van. No problém. És még lehet javítani? Ja, itt van el. Oké. Ó, ezt látnak kéne. Majdnem. Egyelőre hagyjuk. Csak itt el a játékot. Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. And if this ship is yours, well, ma'am, you owe Spacer's Choice a hefty fine. Afraid we gotta dock your pay. I'll waive your fee since you helped us with those marauders. If you're looking for work, talk to the constable down in Edgewater. She's got a bounty on marauders. Edgewater's not too far. Just follow the road east of here, over past the cemetery. Now, if you'll excuse me, I need to inspect the crime scene before I make my report. Vele nem lehet. Deserters, illegal landing. What is this colony coming to? Jó van. Hát akkor elkudikálunk oda a messziségbe. Mi fogok hozni egyébként pénzből? Huh? I smell blood! Apácské! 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 Húzé! Most mit nyomtam? Ja, véletlenül benyomtam az F-et.
Most már megtudjuk, mi lesz az inventory-ban. Right, heavy, energy, okay. És. Értem. Nem baj, ez maradhat még. Most ezek is... Jó, hogy ez megnöveli a regenerációt. Értem. Akkor hát nem hiszem, hogy nagyon fogunk fogyasztani. Ezeket el is adhatjuk igazából. Okay. Aha! Oké. Jó van. Ilyen messze van a város. Hello. Whoa, hey, where'd you come from? Oh shit. I saw that. What's this about? I'm sorry. Wow. Bocsi. Don't go ambling out in those hills. That's marauder territory, friend. Your pod? What are you on about? You take a bruise to the cranium? Ain't safe out here. You'd best head into town. Avail yourself of Edgewater's high walls. And low prices. Pleased to make your acquaintanceship. I'd shake your hand, but I've been hauling corpses. You don't want none of that on you. Name's Silas. Junior in humor for the town of Edgewater. We're all part of the Spacer's Choice family. Elraktam egy szaros pitívos villát. Definitely not the junior in humor, that's for sure. If you've got business inquiries, you should stop by Reed Thompson's office. He's up in the tower above the cannery. Head into town, follow the road. Look, you obviously ain't a worker. What's your racket? You a smuggler? Freelancer? Így van. Edgewater is a company town, board-owned and operated. That includes the cemetery. None of us own our grave sites, we rent them from the company. Renting means money. Money means paperwork. Paperwork means signatures. Some of our families become a mite delinquent in paying their dues, you see? 4 workers still haven't paid up. Phyllis, Conrad, Ludwig, and Martin Abernathy. He's a special case. You may want to twist his arm a little. Conrad's got a barbershop in town. Phyllis works at the cannery most hours. Abernathy... I ain't seen him in a few days. His domicile is near the cannery. You'll find him in town. All except Ludwig, that is. He's over by the landing pad. He just is. Look, I don't want to get into it. Just make sure he pays up. Yeah? Végig kell bezzük.
You could look at it that way, I suppose. You could look at us and say, those Edgewater saps lost near every soul to plague. But you'd be wrong. We're survivors. Loyal company folk, brave in the wilds. Every now and again, a virulent plague sweeps through our town. That's life on the frontier, I suppose. A body grows accustomed. Hang on, I'm doing some math in my head. 20, 30, carry the one... all my life? Ez Work's a been real good to számolás me. volt, öcsém. Fresh air, exercise. Only problem is the paperwork. Can't get anybody to pay their gravesite fees. Jó van, öcsém. Former people, yeah. Lassan Marauders been raiding megszerezzük my a graves, you pénzedet, see. ne aggódjál. Hence the armed guards. Csak beszélj gyorsabban. Oh no. They are after the most precious loot of all. Spacer's Choice Company property. If those marauders swipe any more bodies out of my cemetery, company's gonna duck my pay. Kapcsi. I could really go for some. Huh? What? Azt mondja, hogy... Ezt fogjuk most beállítani. Gyorsan azt tegyük neki a pénzt. Hát, hogy feltök egy kis jó reputációt. Maradj tiltás. Majd. Oh, shit. Itt is csak lopunk. Meg kell állni a folyamatos nyomokodással. Nem tudom, mire jó, de szeretnék csak egy féket. Ez biztos jó lesz. Nagyon bali vagyok egyébként, hogy így lokkodok össze-vissza. De hát ez nem. Ezt szoktam meg. Más játékokból. Na. Ja, barbershop. Hello, Please Bastia. don't touch anything. Your hands are probably crawling with germs. Így van. Physical hygiene recapitulates moral hygiene. Cleanliness is next to lawfulness. No, thank you. That's quite all right. I've seen enough body parts in my line of work. I'm Conrad. You will report to me if your hair fails to meet Spacer's Choice aesthetic standards. You will also report to me in the event of your death, whereupon I will clean and prepare your remains for interment. Nice. A ship? Dear me. You seem to have lost the ability to distinguish between reality and fantasy. This is what happens when you let your imagination run wild. I don't approve of fantasizing. It's a dreadful habit, corrosive to the mental faculties. You ought to let the vicar take a look inside your head. Vicar Maximilian, our man from the OSI, here to spread the message of scientism like a soothing balm upon a feverish head. Or so you'd expect. You'll find him in our local church. Probably Biztos, hogy nem neglecting his megyek oda duties. hozzá. Ez dientológus, biztos, hogy nem. Ah, gravesite fees. Silas and I had talked about this at length. I thought I'd made it clear my pecuniary situation precludes the necessary restitutions.
As broke as pie crust, friend. Bitless, indigent, destitute. I simply cannot afford it. I am a blemish on the prosperity of our fair settlement. When I expire, I expect Silas to toss my body into a ditch. With what? My own blood? Tell Silas I can't afford to pay, and that I fully expect to have my medical rights revoked for this dereliction. With my apologies. Jó van, öcsém. Some time ago, I fell ill with the plague. By the grace of the law, and through my own hard work, I'd proven worthy of treatment. Frankly, I don't imagine I'll earn that right a second time. The barber work hasn't been profitable, you see. I've had to keep this old place running with my own savings. Not a bad idea. But I'd need some kind of collateral. My pair of lucky clippers! No, that won't do. Your idea intrigues me, but I'm afraid I don't have anything to give Silas. I'm open to suggestions. Még én találjak ki mindent? Much obliged. Jó, öcsém. Miért nincsen valami gyors... Upa, nem ez a gomb. Gyors mentéses gomb. Ja, ez. Ezt néztem fel. Wifi. F5. Ki az a hülye, aki az F5-re teszi? Ennyi kell. Hoppá. Rossz gomb volt. What do you think you're doing? Jó van. Carry on. Ez vicces. Állapunk itt mindent. Srácok, ilyet a való életben ne csináljatok. Nem tesz jót nektek. Yes, Mr. Thompson. I'm fine, Mr. Thompson. Whoa, Hello. Did Mr. Thompson send you? Well, you tell Mr. Thompson I'll be right at my post. Tomorrow. Bright and early tomorrow. Because I'm definitely not plagued. As spry as a spring chicken. That's old Abernathy. You some sort of wandering alienist? Walking into a man's own domicile, pestering him about his mental state? What? No. I mean, I might be. That depends on who's asking. So Silas can afford a hired thug, but I still gotta pay him a burial tax. Silas knows, doesn't he? That's why he sent you. That's why he wants me to pay up. He knows. Nem értem. I'm dying. I'm not long for this world. The date of my expiration is fast approaching, and soon I shall be ushered through the great cannery in the skies. It's plague. Has to be. Silas knows. He knows I got one foot in my grave, and now he wants to charge me for the other one. I'll pay your fees. I don't want any trouble from Silas.
But if you could see a way to freelancing for me, I could really use the help. There's a cache of anthracillin tucked away in the old community center. Powerful stuff. Stronger than what we got, anyway. Okay. I need you to break in, nab that medicine, and bring it back to me. Meglátjuk. You oblige me with your haste. I think I feel the plague spreading. Oh, Law, it's in my spleen now. I can feel it. Na jó van, ne dramatizálj. Just keep your head down when you're in there. Marauders have taken over. Probably tracking mud all over the archives. I know that, but I got nobody else to turn to. Reed would have wrote me up. Constable would have locked me up and wrote me up. I'd have gone to see the good vicar, but I never did find my courage. Van itt minden. Bátyám fordul. Ja, még amit állaphatunk. Így, a háta mögött. Most kell elintézni az ilyeneket. Milyen menő vétél van. Milyen cuki szappanok. Már 6 szappan. Nice. You're making a mistake working for Abernathy. Na, Excuse mondja. me. I'm Esther Blaine, Spacer's Choice Actuary. I overheard your talk with Abernathy. I hope you're not thinking about getting him that medicine. Abernathy is a well-known hypochondriac. Anthracillin is wasted on him. You're better off selling it to me instead. All I'm saying is Abernathy's worked in this town longer than some of us been alive. How do I put this gently? Ha! He's got a lot of cobwebs up in his attic. I probably shouldn't tell you. Don't want you implicated for what I'm trying to do. Így van, Eszterre hívják. All right, here's a summary. A lot of sick people in this town, and we don't have the medicine to treat them all. Can't reach out to corporate without crossing a river of red tape, so I'm reaching out to you. I'm paid better than Abernathy. Whatever he's giving you, I will do you one better. That's all I can ask of you. Ilyen? Mindenki azt akarja, hogy itt így. Ilyen. Ez baj, hogy az ilyen választásokat én nem igazán preferálok. Mert hogy Welcome to the Spacer's Choice Constabulary. We are Halcyon's leading brand in frontier justice. The office is writing a promotion. ez így ilyen. Purchased 3 criminal investigations and the 4th one's free. Megbízzak benne is, inkább neki adjam, vagy mi? Vagy az öregnek? Hipohondriás. As a Spacer's Choice constable, I am authorized to grant you legal authority toward apprehending wanted criminals. Know how to carry yourself in a fight? I've got bounties out for these 3 marauders. Cross them off and bring me their fingers. Just 1 per marauder, please. I'll dust off the old fingerprint roller. Okay. As long as your questions fall within the acceptable margins of curiosity. Ja. Jó van, 2 is könnyebben. Okay. His likeness decorates many a wanted poster. Do you have any relevant information about this individual? I am obliged to warn you against forming acquaintanceships, friendships, partnerships, or any felicitous relationship with a wanted criminal. I am also obliged to inform you of our referral program. For every criminal you refer to the authorities, the board will reward you. Ah, nice. I am obliged to remind you that questioning the veracity of the board's orders is a punishable offense. Consider this your last warning. Köszi.
Wells has been wanted for as long as the board decides he has been wanted. This decision will be made in accordance with Wells's behavior upon arrest. Unfortunately, the arrest of Mr. Wells falls outside my authority. I enforce the company policy of Spacer's Choice in the region of Emerald Vale. Wells is wanted by the board. If you have information related to the location of Phineas V. Wells, you are required to submit that information to your nearest board authority. I represent Spacer's Choice. Spacer's Choice is a wholly owned subsidiary of Universal Defense Logistics, which is itself a member of the Halcyon Holdings Corporation. Also, I specialize in processing fingerprints. So unless you're carrying Wells's finger on you, there's not a lot I can do for you. Oh, what a shame. Oh. Értem. Itt vannak azok, akiket el kell kapni. Nice. Almost lost a finger in the cannery today. Keep our voices down. Ők itt van. Jöjjtek. Lát itt valaki? Csak olvastam. Ó, itt venni lehetne dolgokat. Ó, eladtuk a szemetet. Got my sights on. Hol van az öreg? Ja, ott fent. Jó van. You're the new worker? Whatever. Yeah, Make yeah, it quick, tenderfoot. I'm busy. Okay. Shit. Silas still on about that. Here, take the fees. I'd appreciate it if you didn't tell Reed I was late on my payment. Because they're not my fees and not my gravesite. Guy I worked with shot himself. I paid the bill. I could do without the sarcasm. Wasn't acting out of the goodness of my heart. Law requires delinquent gravesite fees to be paid by the deceased party's closest living relative, which meant me. Shame, though. Eugene was a good worker. Woke up one morning and put a round through his upper story. Can't imagine why. The kid was doing all right at his desk. We all thought he was an upstanding receptionist. Just between the two of us, I'm pretty shocked his weapon didn't misfire. Spacer's Choice handguns aren't the most reliable. Not half as awful as the bill Eugene left us with. Suicide's a crime. The legal term is irreparable damage to company property. What Eugene did to himself was vandalism. Az igen. When one of your workers commits a crime, the entire town pays for it. In other words, Edgewater would have been penalized pretty hard. Whatever Eugene was worth as an asset, we would have had to pay out of pocket to Spacer's Choice. Well, excuse you. I'll have you know, Eugene was an asset to us all. May his Adams be commended to the law. All I know is Silas asked me for Eugene's gravesite fees, which means he was approved for burial, which means his papers went through, which means the town's in the clear. I'm just glad to put this whole ugly affair behind me. Eugene can rest his bones in peace, and the rest of us can get on with our own lives. Okay.
Hát itt se akarunk élni, srácok. És ne legyetek öngyilkosok itt. Vajon valaki elolvassa ezt a sok mindent? Nem szereztünk sem. Ja, itt ugyanaz van. Arra még nem volt. Valaki talált egy balkit. Tök jó. Mi van még itt? Amit el lehet utálni. Én nem olyan feltűnő. Ez egyáltalán olyan jó. És itt tudom, mit megkeresni. Oké. Ezeket nem lehet lenni. Vajon miért? Miért nem engedik? Hova kerültem amúgy? Na jó, azt mondja, 2 megvan. Hey, you hear about Wilson? Ez itt még. Oké. Megjavítsuk a shotgun? Megjavítjuk a shotgun. Egyik fele. Jól van, Sam. Köszi, hogy itt voltál. Hogy itt akart neked is. Nem tudok feltörni semmit, mert már nincsen hozzá. Sávot, hogy feltörő akármi kell hozzá. Nem tudok semmit se lopni. Hát jó. Akkor itt ennyi nem volt. Mit vannak? Valamiket elolvasgatni. Isti. Még egy
Ezzel is csak 3. Sometimes I wonder what I'm doing to myself. Just the way it goes, I suppose. Ez nem az a méri. Én rászul. Heard something outside the walls today. Csak mi van itt? It's not the best choice, it's Spacer's choice. And before you ask, I'm all out of deluxe salt tuna. All I've got is gourmet. Okay. You ought to go have a talk with the boss, Reed Thompson. He's up in his tower above the cannery. Okay. Music to my ears. Aha. Értem. Ja, hogy itt van a szel. Oké. Jó van. Értem. Ezt eladjuk mind. Ezt a fiát is eladjuk mind, mert a fiákat nem túlzottan fogjuk elfogyasztani. A költség. Csóka. És mi a különbség a kettő között? Mi a különbség? Ez meg ez között. Nagyon mindegy. Ezt meg ezt eladjuk. Ebből is van egy csomó. Ja. Jövőre ennyit találnak. Had your rations yet? What can I do for you? Oh? Am I in the company of a fellow doctor? You may think that, but the tidiness of my fellow worker is my responsibility, alive or otherwise. Whether you're showing up to work or going to that great cannery in the sky, it's my job to make you look like a million bits. You know about Eugene? How? Then, you know Phyllis suggested selling off Eugene's gold teeth. I didn't approve of the idea then, and I don't approve of it now. Eugene's golden teeth were a family heirloom, representing 3 generations of poor dental hygiene. He took them to his grave. That's unthinkable. Eugene's body and all rare earth minerals contained therein are solely the property of Spacer's choice.
I can't ask Silas to dig up a man's kell a body kopjára jutni, and mivel pry a elvette a few teeth lábát. loose from his jaw just to pay my bills. Can I? Ja, olyan profit, mint mi. The good Vicar Maximilian and I have never quite seen eye to eye, but your point is well taken. Here you are. Gravesite papers affixed with my signature and an IOU. Eugene was not a suicide. He put a bullet in his brain, yes, but that's largely a technicality. I was the one who prepared Eugene's body for interment. I discovered symptoms of the plague on his corpse, and I discovered medicine in his pocket. Lots of medicine. Eugene overdosed on adrenatime, which is known to cause psychosis and paranoia as possible side effects. The paranoia drove him to take his own life. Oh. We can all thank our lucky stars that young Eugene was hopped up on medication and suffered its predictable side effect. I included it all in my official report. I'd like to think I saved Edgewater a great deal of money. We never could have paid the fines associated with a suicide. Oké. Csak megbeszéltettük a csávóval a dolgot. Jártál. Mi újság veled? Ez rakon volt. Nem baj. Oda, hogy megyek ki? El. Fikához. Fáradtam. Hát, én tartottam egy délután a szundit, úgyhogy én nem vagyok fáradt. Thank the law. I've been requisitioning backup for months. Guess the boss finally came to his senses. You ever swung a truncheon? Let me see your rifling stance. I want to make sure you're up to snuff. I told Silas I'd pay my dues if he agreed to join the resistance. Guess this means he's finally heard the calling. The war. The coming apocalypse. Man versus machine. I'm talking about mechanical soldier. Cold, heartless automatons made of iron and lies. That's right. That's what I've been saying. We gotta square our shoulders and stand ever vigilant. Auto-mechanicals. Creatures forged in the fires of malevolence. I seen them over by the old power plant, clattering about, firing at the birds, orchestrating their uprising. When the swarms of mechanicals come clanging on over that hill, where will you be? Cowering beneath your cot? Or standing, shoulder to shoulder with the resistance? I've been gathering up a war chest over the years. So tuna cans, mostly, some Spacer's chaw, few bit cards. I'll reward you for your aid. Nice. Enlistment fees? Yeah, I suppose. Wouldn't want to give the Resistance a bad name. They have sent a scout prowling around the junkyard just behind our beloved town. This scout must not be permitted to return to its base of operations. Cross it off, then report back. Jaj, kicsit arra. Mechanicals got a weak spot in their midsections. I think the technical term is, the blue glowy square thing. Oké. Már nincs több kérdésem. Inkább nem kérdezünk semmit sem. Azt ideje be! Nem így. Jó.
Mit kell tudni a játékról? Hát most jelenleg az van, hogy véletlenül arra az emberre vittük le a járművet, akivel találkozni kellett volna. És az ő hajójával kéne valahova elmennünk. De nem működik a hajója. És most éppen itt keresünk hozzá. Ezek csak ilyen kis kintűtési mellékküldetés. You run into any trouble? Reliable work from a freelancer. That's gonna take some getting used to. And I'll buy you a drink sometime. Yes. Suppose you've earned it. One good turn deserves another. Yay. Abernathy was sick? With the plague? That's disgusting. I shook hands with the guy. I needed his fees because of his name. A for Abernathy. He was at the top of my list, you see? Yeah? The colony ship? Are you talking about that old rumor? Some great big starship packed full of colonists what got lost in the aether never to be found again? Ain't heard that one since I was but a stripling. Can't say it was terribly convincing far as rumors go. There a reason you asking? Hope's just a rumor, friend. Ancient rumor at that. Maybe you've been out in the sun too long. Why don't you head over to the cantina? Get yourself some zero-G brew. It's a brew that's good for what ails you. No, this is sounding like sedition. I'm not too keen on getting clapped in irons because you wouldn't stop running your mouth. Look, I don't know what's got you caterwauling about Hope this and Colony that, but you need to stop, or there's gonna be trouble. Yeah. Something I can do for you? Yeah? What about him? Yeah. Funny thing, Eugene's body ain't where it's supposed to be. The night we was supposed to commend his body to the earth, I had his grave all dug up and ready, right? And so I thought, I'll just rest my eyes a bit. When I woke up, his body was gone. Spirited away, vanished. The footprints nearby suggested that Eugene was stolen by marauders. Or he rose from the dead. Let me know if you find anything. Oké. Most mi van? Milyen küldetés követő? Menjünk lövöldözni. Kicsit lövöldözgetünk most egyet. Levadásztuk azt a sok. Oké. Azt nem így gondoltam. Ó, azt még el is töröm a lábam. Ezt is. Nyelv. Bibi. Houston. Itt van. Lehet váltani kéne. Fegyver. Hol vannak? Hol vannak? Banyák.
Nem esett jól, egy kicsit sem esett jól. Azt hittem, ennél erősebb vagyok. Oké. Volt ez a harmadik, amit megöltem. Itt. Elhagytam meg. Ott. Így van, a Falloutra hasonlít. Kicsi Axel, hogy itt voltál. Szia. Jó éjszakát. Lehet, hogy fegyvert kéne váltani. Nem. Így van. Tesszük be. Ezt is betesszük. Ezt is betesszük. És csak nyomogatni kell. Így van, meghalt. Hol vannak még? Baszki. Jaj. Húha! Ez hol van? Ez itt nem én. Gyere csak, öcsém! Mindjárt megverlek. Addig. Kicsit felvezettek őket. Nem nagyon, csak egy kicsit. Hova lett a csávó vajon? Nagyszerű. Megvan a kis ujjacskája. Van-e itt valami, amit fel tudunk tenni? Jó, na most fel tudnám elvileg törni. Ha úgy akarom.
Ja, mutatottunk meg egy felvélet. 5 ér! Isten ments. Inkább hagyom a pisztibe. Még ezek mind kellenek. Dobunk egy mentést. Lehet, hogy ezeket el tudnánk kerülni. Itt mi lehet? Oda bent. Most ezek támadnak? Jézusom! Igen. Ezek nem szórakoztak velem. Hol a doki? Most kicsit úgy bujkálunk. A kurva anyádat. Ide nem jövünk még be. Érzem egy kicsit. Hívják. Alacsony szintű vagyok? Inkább most elkerüljük egy kicsit. Hát, ha jól járunk vele. Basszus. Gyerünk! Dagálj meg! Miért nem hal meg? Azt megint meghaltam. Joker!
Nem baj. Meglássuk, mit tudunk még kihozni ebből. Lehet átmaradni akkor? Ez a felém néznek. Legalább. Ja, ezek csak gombák. Kitagolt. Mi legyen, srácok? Üss már le! Pussál, pussál! Ez már nem jó volt, csak nem szabad beléjük rohanni. Oké. Nincs jobb fegyverem amúgy? Biztosan van. Így. Nem akartam. De. Egy picit visszatettünk valami. Igen, tudják. Vannak itt néhányan. Ajaj. A kurva. Az így nagyon jó. Most ők hogy tudnak ennyire megölni? Én ezt nem értem. Nem értem. Melyik az?
Most még rosszabbul ment. Too much fun. Hát nekem annyira nem fun. Fussál, Csin. Hová? Alakulunk. Ezt ugye most megesszük meg. Nem tudod, hogy én itt vagyok, öcsém. Istenkém. Pussál, ott majd lett valami. Pussál, baszki! Hát ezt most nem értem. Én kajakra nem értem. Ez röhely. Hát, srácok. Ennyire fosdazicska szar fegyverei nem lehetnek, amúgy komolyan mondom. Semmi nem jó. Dögölj már meg! A faszomat! Nem értem. Pussál. Most mit csinálja? Hagyjuk itt ezt az egész bagást? Gyerünk, pussál.
Azt így, ezek így. Megint. Holott elvileg fel voltam pumpálva. Vagy nem? Jaj. Megszenvedünk. Ezzel a szarral megszenvedünk. De nem tudom, hogy lehet ezt jobban megcsinálni. Nem értem. És be kell tenni valamit. Sem. Nem ide futunk. Ide laputunk. Ide. Csukunk egy gyors mentést. Reload. Oké, még egy enemy killed. Nem még itten valaki? Kurván nyárat mi vagy te? Ó, baszki. Beszaltam. Jaj, ez véletlen volt. Jó, akkor... Ezzel? Ezzel. Talán több golyónk van. Hát bezzeg milyen könnyű volt most megállni. Beszarok. Most bezzeg könnyen adták magukat. Na jó. Ezek is megvolna. Akkor valahogy jóra elmegyünk. Ó! Jó, hogy erre nem lehet így nagyon menni. Értem. Értem, hogy nem értem. Ura? Oké.
Így, enyhe lábtörés, jó van. Nem számít. Csak eszünk rá egyet. Ó, is egy olyan kívül. Egész kellene, hogy a szék. Hát itt meg mi történhetett. Még egy feltörőket. Jó. Semmi nincs. Nem tudom bevenni, de be tudom menni. Felvettünk mindent, amit csak tudunk. Amúgy nem van az, hogy minek. Idegen helyen nem tudunk aludni. Úgyse. Úgyhogy van. Tudunk egy gyors mentést. Ó, nem ezt akartam elővenni. Ezek annál többen vannak, mint gondoltam. Sőt, sokkal többen vannak, mint gondoltam. A kurva! Basszus! Kell egy életregeneráló. Ki akar elő rám? Hol? Oké. Ja. Oh yeah. Lesz itt idő. Fegyóka. Ez nem adott semmi. Azt mondod, van új film?
Vágd ezt. Ne bukjak le, miközben feltörött bármit, mindent. Itt van még valami? Sem. Sem. Azt a szamat. Hú, getéltek, hányan vannak. Bazd meg. Ez volt a főcsávú. Hát igen. Hogy a vihárba ne vennénk fel, hogyha ilyen izé. Jó tiszta van. Hát akkor ezeket itt hagyjuk, ha már ezért utálom. Na menjünk a következőre. Ojjaj. Tartok tőle, hogy akkor nem erre kell mennünk. Aztán a szanszok. Na. Jó. Van hozzá? Én. Amúgy. Ilyen már van 3 ujjacskám. Ez nagyon jó hangzik. Jaj. Akkor most profitálunk egy kicsit. Látok tőle, hogy fájni fog, igen. Ennyi. Kész van a izé. Ja, hogy már csak vissza kell vinni.
Figyeljetek már meg! Ezek egymásba fordultak. Oké, arra. Minek fekkeljen meg? Mindig a tartalmazna valami. Ó! Oké. Ezek szerint eltartalmazott valami. Alatt. Szerintem ebből is adunk már. Ez oké. Jó van. Na, akkor nézzük meg, mi van a második emeleti balkonnál, hogy ott így nagyon ki kellett nyitni. Kupad. Hát ezért akadtak tudtak. Jó van. Főleg így. Azt hittem áttörésre felőtte. Na jó. Igen, nem tudom be menni. Cicacskákat. Been eating nothing but salt tuna. Something to report? Yeah. We pay by the finger. What do you have for me? Gil Antrim. Real name, Guillaume. Duly processed by a freelancer on behalf of Spacer's Choice. I remember him. He was just a kid last I saw him. Shame. I'll just need your signature here, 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 and here. Got any more fingers for me? Of course. Mabel Burgess. Age 37. Right or left-handed? Let's just say no longer applicable. I remember Doc Burgess. Conducted my physical every fiscal quarter. Guess she couldn't keep her hands off her patient's medicine. Still one outstanding bounty. If you've got a finger, I've got the paperwork. Here we are. Bertie Cotton. Cause of death. Let's just say overwhelming physical trauma. Bert was the local preacher before Max took over. Always was quick to remind us that we all get what we deserve in the end.
Well, that's all 3. I must remember to requisition some more fingerprint ink. Here's all the compensation you've earned, plus a bonus. Okay. You've done such a bang-up job hunting down our former workers that I thought it only proper to deputize you. Congratulations. Let me stop you there. It is official Spacer's Choice policy that all Marauders, regardless of prior affiliation to the Spacer's Choice brand, no longer qualify as our people. Marauders are folk who lost the will to keep working, wandered out into the wilds and gave into their baser instincts. Not everyone's cut out to work in Edgewater. Some turn deserter, some turn marauder. None of them get my sympathy. Uh-huh. I recall young Eugene. Good kid. Nice smile. Fussy about his health, though. Took a little too much adrenatime. That'll do a number on your brain matter. Says so right on the warning label. Violent psychosis is a well-documented and legally accounted for side effect of adrenatime. Okay. Let's do. Ugye, nincs több izé. Bungee. Ide be lehet menni. Ja, hogy így néz ki, hogy izé, bőrű. Oké. Értem. Been eating nothing but salt tuna for a year. Ja, hogy itt lecsökkent. Aha, értem. Mint egy amúgy tudnám felni. Igen. Igen. Azt mondja, melyiket akartam? Az életet. Növeljük meg az életet. Jó, ezt mi megcsináljuk most. Jó. Hát itt kire. Valaki. Ó. Van a fénye. Hagyjuk a lúgalást.
Ezt itt így, ahogy van, megöljük. Lehet, hogy nem így gondoltam. Ezt így, ahogy van, megöljük. Gyere, öcsém! Megitták. Ajaj! Jaj, abba bele lehetett volna lőni. Na, mindegy. Oké. Ja, itt volt még a hulla. Meg itt volt valahol még a másik hulla. Így van. Ó, baszki! Nincsen kapő! Oké, ez addig jó. Gyors löntés. Ezt azért van a szoba. Érdekel. Oké. Dobunk le egy páncsit. Valamit. Van, néztek. Jó. Tipika. Oh, van még valami fia. Jön a kulcs. Itt is le vannak a tolva. Honnan szereztek a kulcsot? Ajaj, hallok valamit. Jaj, mi innen jöttünk? Értem.
Bum. Meghaltál. Persze, hogy a legutolsónál volt a kulcs. Amúgy komolyan mondom. Számíthattam volna rá. A legutolsónál lesz. Anyáda. Ezt kiürítettem. Valahol valami. Még itt is van egy ember. Ó, de szépek vagytok. Felestem. És itt mi? Egész új. Oké. És nem fognak támadni azok a dögök? Én nagyon úgy hangzanak. Állítólag végigolvasni. Majd a fűrészben. Mit kell is van? Itt van a gyógyszer. Nem csak vissza kell vinni. Nagyszerű. Én szerintem mindent végignéztünk. Most már végképp. Hát nem mondott nekem túl sokat. Oké. Szóval. Most visszamegyünk. Baki, erre nem számítottam, hogy ezek ennyien lesznek. Itt a hátam mögött. Nem tudom, mire számoltam. Már szaladok is befelé. Oké. Jó. Na, csinálok egy nagy mentést, aztán igazából odaadjuk mondjuk a csajnak. Ha állítólag a habika az csak beképzeli magának. Somebody's been running around town raving about a colony ship. Plague must have gone into their brain matter. Thanks. I'll see to it that this medicine gets to the people who need it. Here, something for your trouble. Nothing personal, but I hope we never do business together again.
Don't want to make a habit of consorting with smuggler types. Okay. And there it is. The reason I don't like depending on a criminal. I kept a little contingency fee in case you decided to shake me down. Somebody deserving. Silas on account of him being out in the cold. Amelia seeing how she's around people all the time. Anybody in the sick room? Oh, I'm an actuary. That means I keep tabs on a worker's living expenses. How much it costs to feed, clothe, shelter, bury, and replace your average human worker. Technically, I'm employed by the Spacer's Choice Department of Human Resources. Okay. És megkérdezzük, hát a bátyóval lehet-e valami. Somebody's been running around talking about the Hope. Wonder if that's a new drug of some kind. You what? But why? I was dependent on you. Does it feel good? Robbing an old man of his last shred of hope? Betray a man in his final hours? Of course, I understand. Hell, I'd probably do the same to you, given the chance. So, you're just here to watch me die, or what? Akár azt is megnézhetném, ahogy meghal. Na jó, srácok, akkor mára most ezt befejezzük. Maradt egy mellékküldetés, meg ugye a főküldetésünk, hogy ez így nem rossz. Szóval köszönöm szépen mindenkinek, aki a késői órán velem tartott. Érdekes játék, kicsit olyan, mint a Fallout, ez tény. De amennyiben tetszett, akkor még játszunk vele. Nekem tetszett egyébként, szóval még játszani fogunk vele. Szóval köszi srácok még egyszer, hogy itt voltatok. Aztán holnap találkozunk. Sziasztok!